Somogyi Ferenc szobrásszal a Zichy Majorbeli műhelyében beszélgettek, és elárulta, hogy éppen dolgozik egy kis szobron, vagy plasztikán, kis plasztikán, talán ez a helyes kifejezés, ami egy ilyen bonyolult figurát, vicces figurát mutat, egy kézzel, lábbal szájharmonikázó kis szatír, igen. Szatír, vagy faun, vagy szerepel ezen a tehát képen. Jól érzi magát. Adódik a kérdés, földobtad a labdát, hogy te jól érzed magad? Vagy éppen ezzel akarod kompenzálni a rossz kedvedet itt ebben a pandémiában? Ne mondd el helyettem, hogy miről beszélek, de nagyon jó felvezetés. Tényleg ez van, hogy a mostani helyzet, ezt mindenki gondolom hasonlóan éli meg, hogy egy új élethelyzetben vagyunk, ahol az előző korábbi bevett sémák vagy megoldások azok nem mindig tudnak működni, és hát keresni kell azokat a lehetőségeket, hogy hogyan, hát nem is mondom, nem is az, hogy túlélni, de hogy mégis ebben a helyzetben valami új utakat kell találni. A másik az, hogy meg kell találni a biztos pontokat, az értékeket, a megnyugvó helyeket, és nyilván, hogy az embernek különböző hangulati állapotai vannak, tehát amikor elveszti a cérnát, vagy a hitét, vagy bármit, de aztán utána a völgy után megjön a hegy, vagy a dombocska, úgyhogy akkor megint kell valami. Én most úgy tapasztalom az elmúlt 8-10 hónapban, amióta ez az állapot kialakult, hogy a művészek egy része hozzád hasonlóan valami vidámmal próbálja kompenzálni azt a nyomorúságos lelki helyzetet, bezártságot, ami kialakult, meg halnak az emberek, betegszenek meg az emberek, és veszítik el az állásukat, egzisztenciájukat. Úgy próbálja megoldani, hogy te, hogy valami optimista üzenetet próbálnak sugározni. Egy másik fele pedig világgá üvölti a fájdalmát. Lehet-e mentén a művészeket kategorizálni? Vagy nálad is van, amikor a munkáidban is a mélypont jön elő? Hát szerintem a művészek ugyanolyan emberek, mint ti, vagy bárki más civil, de hát, hogy mi is ugyanúgy civilek vagyunk. Az érdekesség talán annyiban más, hogy ezeket a megélt állapotokat valamilyen formában leképezzük. Tehát akár egy zenét ír, vagy egy rettenetes szimfóniát szülnek ilyenkor a zeneszerzők, nem tudom. Vagy pedig tényleg a másik véglet, hogy mégis a színeket látjuk meg, vagy a reményt, vagy az örömet. Lehet, hogy szűkülnek a terek, de azokat mikre koncentrál az ember. Én is most egy ilyen érdekes, és nem tudom, hogy a mostani helyzet hozta ki, de hogy a korábbi időszakban fával dolgoztam, és ilyen annyi az egyik érdekessége, hogy ez egy hosszabb, lassabb, aprólékosabb folyamat. Egy idő után így tavasz folyamán így elkezdtem ezzel így valahogy ilyen elfutottak a kezemből ezek a dolgok, vagy nem tudom, tehát így nem kezdtek el izgatni, és volt egy átmeneti idő, amíg éppen nem szültem semmit, úgymond, tehát hogy arról nincsen lenyomat, hogy az állapot az hogyan tükröződik, de utána ilyen beszáradt agyagokat találtam a műhelyem sarkaiba, és elkezdtem begyúrni, és pillanatok alatt ilyen elfelejtettem, hogy mi a gondom, mert hogy olyan ízeket, vagy hát most ez ilyen, most nem paprikasó vagy valami, de hogy olyan ízek jöttek elő bennem, olyan hangulat, amikor így azt hittem, hogy szóval megint este van, már nem tudom, már menni kéne, tehát hogy csinálni kéne, tehát hogy belefeledkezik az ember, vagy hát az ember mondjuk én, mintha magam terapeutája lennék, tehát hogy az ember elmehet a világ végére, kesereghet, vagy sírhat, vagy nem tudom, dühönghet, akármit lehet, de hogy a megoldás is bennünk van, és nem kintről kell ezeket keresni. Szobrászként, és ezt majd a képzőművész kollégáitól is meg fogom kérdezni, könnyebb volt elviselni, vagy könnyebb elviselni ezt a bezárt állapotot? Kérdezem ezt azért, mert ugye alkotni lehet. Tehát, hogy te itt a műhelyedben mit csinálsz, hogy a fejedből mi pattan ki, és az hogyan válik kézzelfogható valósággá, az rajtad múlik, ebben nem befolyásol semmi. De akár egy írónak is ez a vírusnaplók sorra jelennek meg, könnyebb helyzetben van szemben a zenészekkel, előadó művészekkel, akik viszont színpad nélkül, közösség nélkül, jó, van ez a streamelt előadás, meg online közvetítések, az azért nem ugyanaz. Alkotói szempontból neked ez termékeny időszak volt, ezt a kis szünetet leszámítva? Az mindenképpen fontos az előadónak, hogy a produktum akkor tud, akkor van indoka, hogy megszülessen részben, tehát amúgy is
ha nincsen platform, akkor is nyilván az emberből jön neki.